hűségbe. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. Szól a szellő, szól a víz, elpirulsz, ha megérted. Szól a szem és szól a szív, folyamodnak, te érted. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. Én is írom énekem, ha már szeretlek téged. Tedd könnyűvé én nekem ezt a nehéz hűséget. Dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom, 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 dana, dom, dom, dana, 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 dom. A valóság az, hogy ebben a tanévben rengeteg projektünk volt. Tehát rengeteg olyan projekt, ami vagy kisebbeket, vagy nagyobbakat, vagy mindenkit érintett, és erről mindenképpen jónak tartottam beszámolni. Azon kívül pedig vannak olyan projektjeink, amelyek meg is követelik ezt, hogy beszámolót tartsunk. Elkezdett megvalósított programok. Itt több dolgot is betettem, van, ami évente ismétlődik, azonban kihangsúlyozom még egyszer, tehát amikor kezdjük a tanévet, már olyan 6-7, lehet már 10 éve is, hogy megyei tanácstól támogatást kap mindegyik iskola, és akik előkészítő osztályosok lesznek, egy-egy iskolatáskát kapnak, amiben néhány alapvető fejszerelés van, amit természetesen nem kell megvenni, nem kell kifizetni, és használhatják a tanévek folyamán. Vissza. Ezen kívül szintén a tanév folyamán nem csak az előkészítősöknek, hanem az óvisoknak is sikerült juttatni egy-egy hátizsákot, ami sok értékes dologgal volt megtömve. Akik óvodás szülők, azok, vagy akiknek óvodás gyerekük van, azok már biztos megkapták, és otthon kibontották, tehát a kifestőtől elkezdve színeszerűzáig, gyurmáig és játékokig sok érdekes dolog volt. Ezt azért szeretnénk kihangsúlyozni, mert egy számomra igazából ismeretlen személy, úgy hívják, hogy Barta Pál Csaba, tehát ő keresett meg, és ő általa részesültünk ebben, tehát az ország nem mindenik óvodája kapott ilyen támogatást, mi kaptunk, és igazából én is örvendek neki, gondolom a többi szülő is. Tovább. Határtalan program. Tehát határtalan program keretén belül ugye diákok utazhatnak Magyarországra, és egy pár napot eltölthetnek ott. És így a 6., 7., 8. osztályosaink az ősszel, az osztályfőnökünk kíséretében Magyarországra, Gyulára látogathattak, iskolába, várba és különböző helyeket nézhettek meg, és részt vehettek az ottani tevékenységeken. Ez a határtalan program ez már jó pár éve zajlik, még egyszer 4-5 éve körülbelül akkor megpályáztuk volt, és akkor is hál' Istennek sikeres volt a pályázatunk, és szintén Gyulára az akkori 7.-8-osok ellátogathattak, azonban a vírusos, ebben a covidos időszakban ez a folyamat nálunk megszakadt, és így azt hiszem egy osztály vagy két generáció, mint hogyha kimaradt volna belőle. A másik felenek a határtalan programnak az, amikor Magyarországról érkeznek a vendégek, ők általában valóton vannak elszállásolva, és hozzánk 1-2 nap szoktak ellátogatni.
Ez azt jelenti, hogy a gyerekeknek úgymond egy kicsi kikapcsolódás, a miénkeknek is, a magyarországi gyerekeknek szintén, és együtt szórakozhatnak, beszélgethetnek, és új ismeretségek, barátságok köttethetnek. Egy nagyobb macska program, amikor tavaly fogtunk neki, románul ezek a kezdőbetűk NRAC, ez azt jelenti, hogy iskoláhagyás, lemorzsolódásnak a megelőzése. Tavaly márciusban, jól emlékszem, akkor adtuk volt le a pályázatunkat, és itt a tanári társasággal összeültünk és próbáltunk a követelményeknek megfelelően egy jó pályázatot összehozni. Magas pontszámot is kaptunk rá, persze nem tudom, hogy volt aztán értékelve. Ennek eredményeképpen az ősztől megkezdhettük ezt a tevékenységet, aminek az eredménye igazából az kéne legyen, hogy jó pár diákkal több maradjon nekünk az iskolába, tehát egyesek egy kicsit jobban tanuljanak, ne bukjanak meg, ne maradjanak le, ez kéne legyen az eredménye, és ezért egy ilyen eléggé átfogó, sok mindent érintő tevékenysorozat áll előttünk még mindig, tehát ebben a tanévben is, következő tanévben is, és az azután való tanévben is. Miket jelent, vagy miket jelentett eddig? Tehát ami is van vetítve, és ott azon a panon is, rollákon is látszik, többek között megsegítő óráknak a tartása, tehát olyan diákoknak, akik esetleg gyengébb eredményeket értek el, főleg román, magyar, matek tantárgyakból, ami hétfőn és keddenként szokott itt nálunk az iskolában lenni. Ezzel együtt, tehát a megsegítő órák mellett van az úgynevezett étkeztetés, tehát amikor a gyerekek, baconi gyerekek meleg ebédet kapnak. Nem mindenütt van ez így megoldva. Én azt mondom, hogy mi egy kicsit, vagy a mi gyerekeink egy kicsit szerencsésebb helyzetben is vannak. Úgy oldottuk meg, hogy lemennek a vendéglőbe, tanári kísérettel, és ott ilyen napi menü típusú ebédet fogyasztanak el. Akik voltak lenne a vendéglőben, azok tapasztalhatták már, hogy milyen ételeket főznek. Szerintem, akik ott ettek, nagyjából meg is vannak elégedve, úgyhogy ilyen szempontból panasz nem kéne legyen. Utána pedig ránk szokott következni az óra román, vagy magyar, vagy matematika, amikor vagy házi feladatot oldanak meg, vagy plusz feladatokat, vagy esetleg elismétlik az órán tanultakat, hogy azért mégis jobban megszilárduljanak ezek az ismeretek. Mit tartalmaz még ez a projekt? Megsegítő órán. Még egyszer okostábláknak a beszerzése. A projekten keresztül iskolák 4 okostáblával gazdagodott, tehát ez a nagy képernyő. Itt, és a következő, ami szintén része ennek a programnak, generációs programnak, az, hogy kirándulásokat is tudunk szervezni a gyerekeknek. Így részesültek, az egyik fotó csak elfordult, a gyerekeink Csíkszékvízen, a Székely Határőr Emlékközpontban, tehát ide volt szervezve az első kirándulás. Eleinte egy kicsit zavaros volt, hogy kik vehetnek részt, csak azok, akik a délutáni oktatásban, tehát a megsegítő oktatásban is részt vesznek, vagy mások is, de egy kicsit sikerült tisztázzuk, úgyhogy a többi 5-8-as diákot is egy második rendbe elvittünk ugyanerre a traszéra, és mindenki részesülhetett ebben a múzeumpedagógiai foglalkozásban, ami Csíkszékvízen tartottunk. Ezt úgy ajánlom szülőknek is esetleg szabadidőben, mert egy új múzeum, új kiállítás van ott, és érdekes dolgokat lehet még tanulni, vagy történelméből átismételni. Még egy fotó Csíkszékvízi kirándulásról, és ezen kívül pluszba, tehát ilyen víz minőséget meghatározó szerkentyűt is tudtunk vásárolni, amivel a vizet úgymond elemezzük. Sajnos itt olyan borzasztó jó hírem nincsen, mert ugye iskolában 2 kútunk is van, egyik majdnem 40 méteres, másik csak 6 méteres, de mind a kettőnek a vize az elég szennyezett. Ezt tudtuk is, de sajnos most mi
saját kezüleg is meggyőződhettünk róla. Ezért van a diákoknak a folyósón az alsó és a felső szinten is ilyen vízadagoló felszerelve, amiből tehát úgymond tiszta vizet tudnak tölteni a palackokba és elfogyasztani szünetekbe az ételük mellé. Szintén a program része az is, hogy tanárokat, tanítókat, tehát mi is részt vehetünk képzéseken. Más projektek, amiben még részt vesz iskolák, és részt vesznek a gyerekek. Ez az úgynevezett Erasmus típusú programok, és itt jelen pillanatban 2 projektünk van. Az egyik az úgynevezett vizes projekt, ami befejeződik, tehát az utolsó papírmunkáknál, ellenőrzéseknél tartunk, és a másik pedig egy környezettel kapcsolatos projekt, ez a télen indult, januárban, és még jövőben is következő tanévben is fog folytatódni. Tehát ennek 3 fő állomása volt, egyik Nagybacomba, egy Törökországban és egy Lengyelországban, ahol a helyi gyerekek lengyelekkel és török gyerekekkel közösen, tehát angolul kellett értekezzenek, és közösen feladatokat lebonyolítani. És természetesen ilyenkor, meg Törökországban és meg Lengyelországban is, tehát a városlátogatás és a környék nevezetességeinek a bemutatása az mindig ilyen alapprogram. Ennek a projektnek vége, azonban egy másikot sikerült elkezdeni a tél folyamán. Ez környezettel és számítógépen keresztül történő tanítással kapcsolatos. És az első kiszállásunk igazából csak tanároknak volt az első kiszállás szervezve, ez Spanyolországban volt, Jerez de la Frontera nevű városban. Ott a helyi diákok és tanárok az iskolájukban bemutatták, hogy milyen informatikai eszközöket használnak, milyen applikációk vannak rajtuk, tehát amit különböző órákon ők fel tudnak használni, meg ilyen 3D szemüveg azt is, hogy hogyan, mire lehet használni. Tovább. Egy újabb program, tehát az egyik és itt a másik 2 ilyen nagy program után van az úgynevezett Tenere. Hát ez ismét egy román megnevezésnek a rövidítése, ilyen országos szintű program, ilyen megsegítő program, amiben olyan 2 hónapja jelentkeztünk. Ez iskolák, tanfelügyelőség és megyei tanfelügyelőség és megyei tanács közötti együttműködés a mi projektünk, és ez azt jelenti, hogy a következő tanév folyamán a héten kaptuk meg igazából az első visszajelzést, hogy első körben jóvá hagyták a mi pályázatunkat is, és ez azt jelenti, hogy a következő tanévben, tehát hogyha minden rendben folyik, a következő tanévben az osztályainkat új padokkal, új székekkel fogják felszerelni, ezt a 90%-ban, mert van egy olyan osztályunk, amiben az elmúlt 5 évben vettünk padokat és székeket, és akkor azt ki kellett így jutni a projektből. Ami osztályban nem jutott ilyen okostábla, azokban az osztályokban szintén, tehát következő tanév folyamán fel kéne szereljenek ilyen okostáblákat, és még jó pár didaktikai eszköz, amit a gyerekek, tanárok tudnak majd órákon használni. Tehát ez érinti a Nagybaconi iskolát, érinti a Szárazajti iskolát, érinti a Kisbaconi iskolát, és érinti az óvodákat is, mert az óvodákba is betettük a butózatot. Tehát egy ilyen nagy átalakítási folyamat kezdetén vagyunk, amit ebben a tanévben megkezdtünk egyik projekttel, és ha minden jól megy, még nem mondom 100%-osra, mert nem azt írták, hanem azt, hogy az első fázison túl vagyunk, de ez is nagy lépés, akkor tehát következő tanév végére, tehát rengeteg dolgot ki tudunk itt mi az iskolában és óvodákban cserélni. Amivel egyet úgymond felszerelés terén nagyot lépünk előre, és
reméljük, hogy aztán a diákok is úgy bizonyos szempontból tartják a lépést, és ez is hozzásegíti abba, hogy jobb eredményeket érjenek el. Iskola másként hét, ez ugye március végén volt megszervezve, hogy egy jó tervet össze is állítottak a kollégák. A kirándulást, ha jól emlékszem, Segesvári turát, Kőhalmi turát, azt sikerült megszervezni és lebonyolítani, és azt is az úgynevezett Penerászos támogatásból. Tehát még lesz egy pár ilyen dolog, amiben a Penerászos pénzekből tudunk gyerekeknek turát szervezni az elkövetkező 2,5 évben. Sokféle dolog volt már ebben a tanévben, tehát sokféle programban, projektben vettek részt a gyerekek. Úgymond többféleképpen próbáltunk, amit egyszer lehet megszerezni nekik, tehát legyen az ilyen kicsi táska, vagy legyen egyéb juttatás, és hogy ezáltal is különböző módon vegyenek részt az oktatásban a gyerekek, és valamit minden tevékenységből nyerjenek.